Bodosban tartották szeptember 17-én az Erdővidéki Református Nőszövetség konferenciáját. Milyen gyakorisággal kerül sor nőszövetségi konferenciára Erdővidéken? Erdővidéken évente szervezzük a konferenciánkat, ezen kívül találkozunk régiós konferencián, és vannak a nagy kerületi rendezvényeink. Milyen célt szolgálnak a konferenciák? Hát elsősorban a találkozás öröme, megerősödés, feltöltődésre ad alkalmat. Miért esett Bodosra a választás idén? A bodosi gyülekezetben 20 évvel ezelőtt alakult újjá a Nőszövetség. Valamikor szervezett formában 1928-ban Makkai püspök vezetése alatt szervezték újra a nőszövetségeket. Ez működött a két világháború között is, és 1990-ben újra alakultak az nőszövetségek. A Bodosi Nőszövetség pont 20 évvel ezelőtt kapcsolódott be ebbe az áldozatos munkában. Mennyire aktívak a nőszövetségek itt Erdővidéken? Minden településen működik nőszövetség, szervezet vagy csoportos formában. Ez az asszonyi feladat, az láthatatlan. Tehát akkor vesszük észre az otthoni házi munkát is, amikor nem végeztük el. Így van a nőszövetségi munkával is. Minden gyülekezetben működik, sajátosan igazodva a gyülekezet igényeihez, és különféle munkákban vesznek részt. Tehát a nőszövetségi feladatai az a közösségi élet építése, a bibliaórák, az imaszolgálatok, a vallásos összejövetelek, istentiszteleteken való részvétel, konferenciák szervezése. Ezen kívül van a diakóniai és beteglátogatás, szeretetcsomagok készítése, öreg otthonokban, árvaházakban visznek szeretetcsomagokat. Ezen kívül megszervezik az egyedül élők napját. Akkor a magyar kultúra ápolása is egy fontos feladatköre. Történelmi megemlékezéseket szerveznek, hagyományápolással, kézműves tevékenységekkel foglalkoznak, templomok, gyülekezeti otthonok kézi munkáit tartják rendben, tematikus előadásokat szerveznek, több helyen működnek anyaklubok, vagy kirándulásokat, ezen kívül szeretett vendégségeket szerveznek. Tehát valójában nincs kicsi és nagy asszonyi feladat, hanem minden feladat fontos. Az Erdővidéki Református Egyházmegye Nőszövetségi Konferencia nyitó mozzanataként énekeljük el a nőszövetségi himnuszunkat, a 461. énekünk első és második szakaszát. Yeah.
fogadják szeretettel az egy évig Bibac falán őrzött vándorzászlónkat. Az én lábamnak szövétneke a te ígéd, és ösvényemnek világossága. Ezt a bibliai ígét olvashattuk a konferencia megnyitóján. A világ tele van útjelző táblákkal, melyek szabályok közé szorítják életünket. Megmutatják, hogy merre kell haladnunk, hogy célba érjünk. Tudjuk, mi a helyes és a helytelen, de mégis behajtunk az élet zsákutcáiba. Lépten nyomon nagy fényárban úszik az életünk, a kirakatok fénye elárasztja az éjszakát. Már éjjel is nappal van. Összefolynak a napok, bevilágítanak a csillogó reklámok a hétköznapjainkba, az ünnepeink fénye is csak neonfényt áraszt. Az ember nem tud már egyedül lenni, nem merünk a sötétben egyedül maradni. A ma embere fél. Isten igéje egy aprócska kis mécsesnek, egy jelentéktelen fényforrásnak tűnhet a mai ragyogó világunkban. Mit adhat nekünk ez az aprócska kis szövétnek, amikor ma minden olyan hatalmas és fényes? Aki már sétált este egy olyan helyen, ahol nincs világítás, azt tudja, hogy ilyenkor mindig a lábunk elé világítunk, csak oda, ahová lépünk. Nem oldalra, nem felfele, hanem csak arra az útra, mely kivezet minket a sötétségből, a bizonytalanságból. Aki sétált már olyan sötét helyen, azt tudja, hogy ez az aprócska mécses milyen nagy biztonságot és bátorságot adhat nekünk, mert ott abban a pillanatban az egyetlen fényforrás. Ilyen az Isten igéje is. Oda világít, azt az utat tárja elénk, ahová lépnünk kell, és amelyen járnunk kell. Az Úr igéje nem díszkivilágítás, hanem az egyetlen olyan fényforrás, melyben még igazi tűz ég. Ez az apró lángocska ott, ahol tényleg sötét van, az teljesen bevilágítja. Nem kevés, nem gyenge. Nem máshol világol ez a mécses, hanem csak a lábunk előtt, ott, ahol igazán kell. Mert nem elkápráztatni akar minket az ige, hanem azt akarja a mi Urunk, hogy meg ne botoljunk. A Bibarcfalvi Református Nőszövetség nevében nagy szeretettel és bizalommal adom át a vándorzászlót. Megtiszteltetés volt a nőszövetségi közösségünk számára, hogy egy éven át a mi templomunkban őrizhettük. Az általunk feltűzött szallagon a tavalyi Erdővidéki Református Nőszövetségi Konferencia meghívóján olvasható ige áll. Az én házam az imádságnak háza. Kérlek, őrizzétek olyan tisztelettel és megbecsüléssel a vándorzászlót, ahogy mi tettük azt egy éven keresztül. A Bodosi Nőszövetség nagy szeretettel veszi át a Nőszövetség vándorzászlaját, egy éven át díszítheti templomunkat, és ígérjük, hogy a vándorzászló alatt szelíd, szerető szívvel fogunk munkálkodni alatta Isten dicsőségére. Köszöntések rendjén most felkérem Berszán István esperes urat, a középajtai gyülekezet lelkipásztorát, hogy köszöntse az egybegyűlteket. Kegyelem néktek és békesség Istentől és az ő szent fiától, az Úr Jézus Krisztustól.
Mikor beléptünk ma ide a Bodosi templomba, én nagyon megörventem, mert tele volt. És az azt jelenti, hogy ez a látható egyház most megmutatta magát. Én azt hiszem, ez két dolgot többet is jelenthet. De az egyik, az az, hogy minden gyülekezetben is hallottuk, hogy eljöttek asszonytestvéreim, az azt jelenti, hogy élni akarnak, szolgálnak minden bizonnyal, és a második dolog pedig, hogy azért jöttek el, hogy a mai igét olvassam, ami a Nőszövetségi meghívón állott, hogy az én lábam szövétnek-e a te igéd. Drága asszonytestvéreim, hallottuk a Bimarcfalvi Nőszövetség tagjáról a zászló átadásról, hogy ugyan a mi életünkben ott vannak az útjelzők, ott van annyi minden fényesség, és mégis a ma embere fél. A ma embere fél, és folytathatnánk. Félnek a fiataljaink, hogy vajon jól választnak-e jövőben. Félnek házasságot kötni. Vajon jól választnak-e házastársat? Félünk nap mint nap, hogy vajon a munkahely megmarad, vagy pedig munkahely fizetés nélkül maradunk. Félünk a betegségtől. Félünk, hogy mi lesz, ha az Úristen betegséget ad a mi számunkra. Öregjeink, idős testvéreink félnek az öregségtől. Ó Istenem, mi lesz, csak ágyba ne kerüljek? Lesz-e, aki gondozik, aki egy pohár vizet adjon, és folytathatnánk, testvéreim, mindezeket a félelmeket, amit életünkben. És akkor ma, ezen az ünnepen szól Isten, és azt mondja, hogy az én lábam szövétnek a te igéd. Az új fordításban így hangzik, hogy lábam előtt mécses a te igéd. És ez az ige valóban, hogy nem díszkivilágítás, nem reflektorfényt ad Isten nekünk, hanem Isten csak egy kicsi fényforrás. És ezt a fényforrást akarja ma beleültetni a mi szívünkbe és lelkünkbe, a megtisztított szívbe és megújított lélekbe. És én hiszem, hogy ma ennek az igének a világánál találjuk meg, és értjük meg az előadást is, hogy Isten vezetési formáit meglátjuk, megtaláljuk, és követni tudjuk. Drága asszony testvéreim, ezekkel a gondolatokkal köszöntem benneteket. És megköszönöm az eddigi szolgálatot, és Isten gazdag áldását kérem további szolgálatotokra, családotokra, az otthon maradottakra. Isten áldja meg ezt a mai együttlétet, áldja meg mindannyiunk életét. Örökkön örökké. Amen. A női lélek Istentől nyert alkatánál fogva szeret szolgálni, mert az asszonyi léleknek Istentől kapott áldott vonása, a szeretetnek a megmutatása és a szolgálatra való készség. Isten szüntelenül hív, szólít, és mi engedelmeskedünk. Ennek a hívásnak eleget téve, és a Krisztusi engedelmesség jegyében cselekedett,
a Bodosi Nőszövetség is 20 évvel ezelőtt, hiszen ünnep a mai nap, mert ezért is vagyunk a Bodosi templomban, 20 évvel ezelőtt alakult újra a Bodosi Nőszövetség. És felkérem Sándor István, a helyi lelkipásztor, hogy köszöntse az egybegyűltet. Kedves asszonytestvéreim! A felkérésre szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Hirdetések rendjén is már egy pár szóban kifejeztem az örömömet, hogy együtt lehetünk, és most ilyen háttértámogatással, ugye az asszony kórusnak a háttértámogatásával úgy érzem, hogy nem csak én köszöntöm a gyülekezetet, tehát a vendégeinket, hanem a gyülekezetünk, az asszonytestvéreim kórusnak a képviseletével szeretettel köszöntik és örvendezünk, hogy most a 20-as évfordulón, az új alakulásnak az évfordulóján most együtt lehetünk. Nem szabad elfeledkeznünk arról, hogy mindaz a munka, amit keresztény emberként, akár nőszövetségként is a közösségnek a javára elvégzünk, az nem a mi dicsőségünket kell növelje. Az nagyon jó, hogy aztán a jelentésekben ugye megjelenik, hogy ezt vagy azt tettünk gyülekezetünkben, vagy éppen másfelé, akár öreg otthonokban, vagy árvaházakban. Nem magunkat kell felemeljük, hanem mindezt úgy le kell tegyük Istennek a lábai elé. Annak legyen dicsőség, aki minket szeretett is, és megőriz. Az egyedül bölcs Istennek, mi megtartónak, annak legyen dicsőség és nagyság, erő és hatalom mindörökké. És akkor most megkérem tisztelettel, hogy hallgassák meg a rövid köszöntő műsorunkat, amelyet a mai alkalomra itt előkészítettünk, és kívánom, hogy ez el is legyen egy kicsit épülésünkre, és a mai napnak egy kis felemelkedésére, színezésére, ha úgy tetszik. Este van már késő este, este van már késő este, pászol tűzek én messze, messze, messze tacsálunk, azzal fölírul a sándor, messze, messze tacsálunk, azzal fölírul a sándor, szállna marad árul árva, szállna marad árul árva, száll az ének, száll zája, száll már a nap is emelőben, tüzet rakott a felőben, már a nap is emelőben, tüzet rakott a felőben. A faluban minden csendes, a faluban minden csendes, még az émadás sem erdelde, oda alig benne, mintha temetőben lenne, nyugodtan alig benne, mintha temetőben lenne. Mennyi csillag van az égen, mennyi csillag van az égen, haragudja legközében, százezer körülöttünk, éppen jössz már Csaba hősünk, százezer körülöttünk, éppen jössz már Csaba hősünk. Kértem Istent, vegye el a bőgömet, és Isten azt felelte,
Nem. Azt mondta, nem az ő dolga, hogy elvegye, az én dolgom, hogy feladjam. Kértem Isten, tegye egészségessé béna gyermekemet, és Isten azt felelte. Nem. Azt mondta, a lány egészséges, a többi ideiglenes. Kértem Isten, adjon neki türelmet, és Isten azt felelte. Nem. Azt mondta, a türelem a szenvedés mellékterméke, nem adható, csak kérdemelhető. Kértem Isten, adjon nekem boldogságot, és Isten azt felelte, nem. Azt mondta, ő áldást adhat, a boldogság rajtomat. Kértem Isten, vegye el tőlem a fájdalmat, és Isten azt felelte, nem. Azt mondta, a szenvedés eltávolít a földi dolgoktól, és közelebb hoz hozzám. Kértem Isten, növelje nagyra lelkemet, és Isten azt felelte, nem. Azt mondta, növekednem egyedül kell, ő majd megnyes néha, hogy gyümölcsözőbb legyek. Kértem Isten, segítsen, hogy szeressem az embereket, ahogyan ő szeret engem. És Isten azt mondta, no, végre egy jó gondolat. Jézus, egyszer megállt a hallgató, várta azt, ki követni őt az úton. Ember halászik, az Isteni szóval. Ó, Jézus, lelkem mire láttál, szabad hallom, a nevemet elhiszem. Nem kell hívni már, mit ér a régi vártál, belélek, és árám az óceán. Aranyam, ezüstöm nincsen, nézd, ha két kezem szívemet adom néked, hisz a lelkem szolgálatban téged. Ó, Jézus, lelkem mire láttál, szabad hallom, a nevemet elhiszem. Nem kell hívni már, mit ér a régi vártál, belélek, és